Na, sziasztok, ez nincs ez, és ez ilyen random videó lesz, tehát igaz, csak ilyen mindenféleséget csinálunk. Ez igaz, Várj, hagyd múljon már. Fogd össze mind a kettőt, és most. És alulról is készíted. A nézedet kap. Mert... Háborús. Viccet. Dávid! Írd be a kommentbe, hogyha szoktad nézni. Dávid, írd be a kommentbe, hogyha szoktad nézni ezt a videót. És 10-es skálán milyen hülye vagyok? 22. 10-es skálán 80-as. Ez is ilyen. Dávid, én megbízom benned, hogy egy 22-es tíz oda. 10 per 22. De hogy bazd meg, már egy csomóan megnéztek a videóinkat. De 22 per 10. Na, de csomóan megnéztek a videóinkat. Na, de senki nem írt kommentet. Kapjátok be a faszom! He! Még egyszer ilyen. Bocsánatot kérünk, hát ez... Én nem kérek. Jó, akkor Robi nincs benne többi a Nem. jazzben. Robi még egyszer is csak bocsánatot kér. Üsd már meg. Ez ippad lett! Te hogy bírod az ippad, azt én kurvára. Na, akkor kérjél bocsánatot. Izébe ki. Sorry. Jó. Na, de most kértek is, hogy írjanak olyanokat, amit csináljunk meg, de amit lehetőség. Lehet, tudod, hogy számunkra lehető. Tudod, hogy ezt megcsináljátok, amikor károkat, fogjátok be a követeket. Lehet, tudod, hogy írjanak olyan kommenteket, amit meg tudunk csinálni, ilyen baromságok, Igen. és hogy lehetséges is. Például Robi egye meg. Barátom, lepítek ki lapot. És tudod, hogy így most olyanokat küldjenek, amit mi meg tudunk csinálni. És Persze, és akkor így Kihívásokat. hogy ők mit akarnak. Kihívásokat. Hát igen, mert 10 feliratkozónál lesz egy ilyen wasabi kihívás. Vagy ne, legyen túl néz kihívás. Hát wasabi elsőnek. A wasabi ez tök könnyű. Igen. 50 feliratkozónál lesznek saját kód. Mindenki teszik meg, mindenki egy csomag chipset. Ne, én amúgy a citrom kihívást csinálok meg, mert azt szokott időben. Ó, tényleg. Mi citromesség? Citromba kell harapni. Vagy a Meg citromos... kell lenni az egész. Mi a? Vagy még a sós, vagy mit a jegeti citrommal, vagy Sóség. sós. Sóiség a kezedbe. Na, az kéne. Hát de akkor fel kell menni valahol. 7 feliratkozónál én megcsinálom. Nem. 10 feliratkozónál lesz ilyen chipses. 10 feliratkozónál, aki akar, azt csinálni. Úgy fogjuk összevágni a videót, hogy egyik részben csak chipset eszünk, tudod is, Igen. chipset eszünk, utána már egy vágás, utána nem tudom, akár a Citrom. de a citromot eszünk, Igen. utána meg már a sót, meg a ilyenek. Igen. És 50 feliratkozónál lesznek saját pólók, de csak 5 darab hánynagyig nekünk. Igen, és hogyha már nagyon kéritek, Akkor már lesz, már tömeggyártásban lesz. attól függ. Igen. Meg utána 100 feliratkozónál meg ilyesmiknél már kezdjük ezeket a ilyen montázsokat. Persze. Tain! Én nem sütenék. Montagette, hülye. Na, A mountain. Mountain az a hegyben. Igen, mountain. Motion. Mountain, te hülye. Motion. Motion. Menjünk Grondi. Ki szereti anyalókát? Én. Én is szeretem. Én nem. Apám mi a Te a szopókát szereted. Narancsos. Nyalókát. Te a szopókát szereted, mi? Szupó. Ezt a Daikáriból loptam, Péter Dávid. Ne csak neki mondjad, jó van? Cigány gyereknek nézel ki, annyit barnítál. Hát igen. Amúgy is félvér vagy negyed, vagy mi? Negyed, nem? Miért? Mutatok valamit. Mi? Anyuka nem félvér? Olyan voltál régen. Igen. Én meg ilyen voltam régen. Kis fehér. Nézzétek, ilyen voltam régen. Én meg abból ilyen vagyok. Nézzétek.
Rég most. Na de, Te kibaszodna a szőnyegcsipést? de anyuka nem félvér? De. Akkor te negyedvér vagy. Miért is? Miért? De annyi lesz fél, akkor te negyed leszel, és a gyereked már nem lesz. Igen. Nem, amúgy, hogyha úgy nézzük, apa is negyed. Ne. Nem, apa miatt fél. Mert apuká, Ukrán, magyar, meg cigány. hát mi? A Gondolkozzál nagymamád cigány, ugye? Igen. Anyukád félvér. Igen. Te, akkor negyedvér vagy. És a gyereked meg már nem is lesz. Igen. De gondolkozzál már. Az én papám az lesz. Igen. Én már nem vagyok az. Igen. De hogyha úgy nézzük, figyelj. De, én még negyedvér vagyok. Igen. De apukám a félvér, akkor én is az vagyok cigány. Nem, várjál. Hát neked nagypapád, neked teljesen cigány vagy? Ja, akkor igen, akkor te negyedvér vagy. De arra nem lehet látni. De amúgy, ne írjátok ott. Jaj. Hülyeség. Oké. Mindenki odajön. Köcsög zsidó. Buziromán. Én keresztény vagyok. Igen. De csak elvetik a nyakláncomat. Tudom, mi úgy, keresztény vagyok. Elvetik a nyakláncom. De tényleg, ki vette az angolt tanár? Nem az angol Nekem a tanár. templomba elvették. Nem tudom. A keresztényes nyakláncomat elvették a templomban. Ez mi? Komolyan. Jó. A forró pillanatok. Fúj, takarod ide! A buzernyákok! Nekem a tököm. Két buzernyák! Én most vagy két buzernyák! Igen, mert azért nem És közben téged segbe kurtál. Hát nem, mert Nem is. Hozzá nem nyúltam. nem, itt vakartad. Ha ezt fogtam meg a nadrágomat. A fasz. Nem, a nadrágomat, nem a fasz, a nadrágomat. Shit. Szar. Nem. A kaki? Nem. De a shit az... Nem, mert a shit az csúnya. A pó pedig az ilyen... Szép. A szép szó. Na. Igen. Ez a videó ennyi lett volna. Szép kaki. Szép kaki. Na. Ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett a videó, lájkoljátok. Ez a szokásos, igen. És írtok. És kommenteljétek, hogy mit kéne csinálni. Jó. Na, sziasztok. Csak Péter Dávidnak fogadjuk el a Sziasztok. kommenteket. Sziasztok.